Sziasztok! Nézzünk egy ikerláng energiát, hogy mi újság az ikerlángoknál. Az én értelmezésemben az ikerláng kapcsolódás kifejezetten egy férfi és egy nő kapcsolatáról van szó, és az ő kapcsolódásuk nem kifejezetten azért van, hogy ők párkapcsolatban éljenek, hanem a kapcsolódás legfontosabb célja az, hogy ők végre elkezdjenek önismerettel foglalkozni, elkezdjék megismerni saját magukat, elkezdjék az életfeladatukat, és amikor ők találkoznak, amikor náluk aktiválódik ez az energia, onnantól kezdve ők egy olyan pályára állnak, amit nem ők szabályoznak, és azon túl, hogy nem ők szabályoznak, nem is lehet kilépni belőle. És ezt leginkább azok tudják, akik megélik ezt a kapcsolódást, és hallják, hiszik, hanem ez már csak így marad életünk végéig, úgyhogy ezzel jobb megbarátkozni, illetve jobb, hogyha minél jobban megismerjük, és nem azt a felszínest, amit mindenhol lehet olvasni, az csak a felszín, azzal nem jutunk előbbre, azzal vége láthatatlanul megy tovább. A hétvégén, amikor volt 11-én a személyes találkozó, ott is megmutattam, hogy miért vége láthatatlan az, hogyha csak azzal a módszerrel használjuk, és nem ezt, amit én tudok, amit én ismerek, mert nagyon nagy a különbség. És azért van, mert hogy mások nem kapnak ebbe beavatást, egészen egyszerű a válasz, hogy miért tudom én, és ők miért nem. Na, megnézzük, hogy jelenleg milyen energiát tudhatunk ennél az ikerláng párnál, hogy milyen az ő energiájuk, hogy vannak ők. Félelem van, legalábbis a férfiban. Félelem van benne a lakhatásával, az otthonával kapcsolatosan, félelem van benne a változtatással, bizonytalansággal, hogy mi van, ha ő mindent elveszít. Itt egy olyan életszakaszában lehet, ahol neki ilyen döntéseket kellene meghoznia, vagy ilyen döntésekkel szembesül, és nehezen tudja ezt meghozni. A mérleg dominanciával rendelkező személyek, mérleg aszcendens, vagy sok mérleg bolygó, sok mérlegben álló bolygó esetén nagyon nehéz nekik a döntés, nekik az egyik kisebb életfeladat, mondjuk így, pontosan ez, hogy ez a sok bizonytalankodás, meg totyogás, meg várjunk még, majd biztos jobban lesz, de nem, nekik az a dolguk, hogy megtanulják azt, hogy valamilyen szinten döntsenek, de ehhez a döntéshez, és ha már itt ikerlángoknál vagyunk, akkor fontos az a fajta hit, az a fajta bizonyosság, inkább így mondom, hogy minden döntésünk jó döntés. Nincsen rossz döntés. Egyetlen döntésünk sem jó vagy rossz, hanem minden döntésünk olyan, amilyen lelki állapotban akkor vagyunk. És nem lehet utólag minősíteni azt, hogy jól döntöttünk-e vagy sem, ugyanis, mint ahogy mondtam, az ikerlángok esetében, ahogy náluk ez aktiválódik, onnantól kezdve ez egy egészen másikra terelődik át, és minden onnantól kezdve máshonnan van irányítva, minden máshonnan történik, tehát hogy így nem lehet olyan, hogy rosszul vagy jól csinálnak, csak legfeljebb egy kicsit hosszabb időig fog tartani, vagy hamarabb megvalósul, és innentől jó lenne tudni, hogy nincs értelme a félelemnek, mert pontosan azt csinálja, amire neki szüksége van, illetve csinálta. Ez a bizonytalankodás is lehet a háttérben akár túlbiztosítás is, de megnézzük akkor, mit jelent itt ez a bíró, miért ez a bizonytalankodás.
itt olyan, mint hogyha azon bizonytalankodna, hogy tényleg, hogy a női ikerláng az tényleg meg akar-e, vagy meg tud-e újulni, tényleg tudnak-e új szintre emelni ezt a kapcsolatot, tudnak-e új szinten beszélgetni, kinél mi az éppen aktuális, és bizony emiatt vannak benne kétségek, emiatt vannak benne félelmek. Na nézzük még meg a féltékenységet. A félelmei tulajdonképpen arról is szólhatnak, hogy nem szeretne állandóan vitatkozni, nem szeretne állandó veszekedéseket, hanem reméli azt, hogy itt lesznek majd ilyen kompromisszumok, lesznek olyan megállapodások, vagy olyan kommunikáció, ahol nem kell attól tartani, hogy most hangos szóváltásra kerül a sor, de azért valamiképpen ez ott a tudatalattiában, ez ott motoszkál, ez a félelem, és ez az, amin most túl kellene jutnia. Megnézzük még a veszteséget, hogy milyen veszteségtől fél itt. Attól fél, hogyha túl sokat gondolkodik, akkor itt a szerelem érzés az pedig vagy elveszíti, vagy pedig annyit tapasztalt, annyi veszteséget élt már meg az életében, hogy egyszerűen túlságosan is elképzelhetetlennek tartja azt, hogy van tiszta érzés, hogy létezik olyan, hogy valaki csak úgy szereti őt. És emiatt is érzi ezt a bizonytalanságot, emiatt sem tudja elképzelni, hogy itt lehet kettőjük között egy új kapcsolódás, és emiatt is lehet ez a félelem, hogy jaj, mi van akkor, ha. Szóval hát vannak neki múltból hozott sérülései rendesen, mármint lelki sérülések, amit akár gyermekkorból, akár az előző kapcsolataiból hoz, ami most megnehezíti. De ezért találkozik a Ikerláng pár. Megnézzük akkor, hogy hogyan gondolkodnak egymásról, hogyan vélekednek még a másikról. Kettőt kérnék szépen. A férfi ikerláng mit gondol a női ikerlángról? És a női ikerláng mit gondol a férfiről? Hát a férfi ikerláng egy találkozás meghiúsulásáról gondolkodik, éppen úgy azon morfondírozik. Megnézzük akkor azt, hogy hogyan és miért hiúsult meg ez a találkozás, mit tudhatunk meg erről. Lehetséges, hogy ennek a férfi ikerlángnak van egy olyan kapcsolata, aminek a lezárására lenne szükség, illetve azon gondolkodik, hogy mi van akkor, ha lezárja azt a kapcsolatot, és ebben az esetben pedig megváltozik az ő komfortzónája, a szokásrendszere, és lehet, hogy ettől mondjuk a találkozás azért is hiúsult meg, mert hogy ő ettől megijedt. Most belegondolt ebbe mélyen, hogy lehet, hogy ez a találkozás már olyan nagyon döntő lenne, legalábbis az ő nézőpontjából, hogy még nem áll készen arra, hogy ő ilyen mértékű változást, vagy tehát hogy ilyen mértékű változást meghozzon. Viszont egyeseknél azért, mint mondom, ő úgy akar így találkozni, hogy itt
arról beszéljen, vagy arról kommunikáljon, hogy ő mit tervez a saját életében, hogyan akarja azt megváltoztatni, és ezt megoszta mondjuk az ikerláng női társával, és talán éppen emiatt, hogy erre még nem készült fel, vagy legalábbis lehet, hogy utolsó pillanatban visszalépett, ezért hiúsul meg a találkozás, amire ő éppen gondol. A női részről pedig úgy látom, hogy csak annyi erre a reakció, hogy már megint, tulajdonképpen, hogy már megint lóvá tett, már megint nem teljesült, amit megbeszéltünk, ahogy a múltban már többször is előfordult ez, tehát ez így nem újdonság a női ikerlángnak. Megnézzük akkor még, hogy mi van itt, emögött. Nagyon sok esetben lehet emögött az is, mármint emögött a gondolat mögött, hogy már megint ez történt, és ennek a folyamánya pedig az, hogy megsértődik a női ikerláng, elkezd durcizni, sőt elkezd írogatni neki nem is kellemes dolgokat, és hát ha ez így történik, akkor biztos vagyok benne, hogy ezzel nem segíti elő a kapcsolatot. Ugyanis a férfi oldalról azt látom, hogy ő nagyon elszánt a változtatás irányába. A női oldalról a gondolatvilág tekintetében viszont azt látom, hogy ő meg nagyon is ilyen leuraló, ilyen, majd én megmondom neki, ebben semmi női energia nincsen, ez ilyen nagyon agresszív férfi energiát mutatnak ezek a lapok. Tehát, hogy itt, na erre beszéltem korábban, hogy most olyan időszakot élünk, amikor jó lenne magunkba mélyedni, és nőként is, férfiként is, hogy megtudjuk, hogy valójában ezeknek a reakcióink mögött milyen valódi érzések vannak bennünk, mindenkiben, saját magában. Tehát miért úgy reagálok egy ilyenre? Milyen büszkeségemet sérti, mert ez egyértelműen büszkeséget sért. És akkor kísértette már meg korábban, miért reagáltam úgy rá akkor, és most miért így reagálok, szóval ilyen módon lehet mélyülni, és aki szeretne, akkor az tud hozzám jelentkezni, és akkor tudunk hasonló módon elkezdeni mélyülni, hogy megtaláljuk a gyökerét a problémáknak, mert az magától nem jön elő. Megnézzük most akkor az érzéseket, hogy ők milyen érzésekkel vannak egymás iránt, bár itt is lehet azért sejteni, hogy vannak itt azért érzések, nem csak a felszínen. Kettőt kérek ismételten. Először is, mit érez a férfi ikerláng a nő iránt? Mit érez a férfi? És a nő a férfi iránt. Hát a férfinél az látható, hogy ő valamilyen módon mérvadónak, mértéknek tekinti a női ikerlángot. Ő felnéz rá egyfajtaképpen, főleg a gondolati világát illetően a nőnek a gondolkodása nagyon tetszik számára, nagyon értékesnek is tartja, és igyekszik azt meghallgatni és figyelembe venni. De hogyan? Arra kérdezünk rá most. Valahányszor ő magába mélyed, mármint ez a férfi, tehát a magával próbálja megtárgyalni a dolgokat, az anyagi félelmeit és egyebeket újra és újra ott
azon kapja magát, hogy ő neki valamit nagyon meg kellene változtatnia. Az is lehet, hogy például az ő költési, tehát igen, kiadási szokásait kellene megváltoztatnia, mert itt több oldalról is azt mutatják, hogy itt ő neki anyagi síkon is vannak változtatni való szokásai, nem csak a gondolat és érzelmi világát, hanem az anyagi síkon is, és itt az érzelmeinél ez is megnyilvánul, hogy tudja ő, hogy itt azon is kellene változtatnia, de egyelőre ehhez nem nagyon fűlik a foga, ezt nem nagyon szeretné, és próbál, itt megint azt mutatják a lapok, hogy próbál elbújni az érzelmi mélyüléstől, hanem maradjunk csak meg ott stabilan, ahol eddig voltunk. A nő ikerláng tekintetében meg azt látjuk, hogy a férfi gondolataiban valami nagy változást érzékel, vagy abban, ahogy a nő a férfire gondol, de akkor itt most megnézzük, hogy mi ez a női ikerláng érzéseinél, mit tudhatunk meg erről. Ó, hát itt megint előjön itt a találkozással kapcsolatosan, azaz mi az előbb is ott volt, hogy már megint nem mondott igazat, már megint nem úgy csinálja a dolgokat. Itt a női ikerlángnál bekapcsolnak a régi reflexek, és én tőle, vagy neki is azt javaslom, hogy azt tanácsol, vagy kérem, hogy gondolja végig azt, hogy miért kapcsol be újra és újra ez a reflex. Mit kellene tenni ahhoz, hogy ezt ne kapcsoljon be? Mit kellene tenni, hogy ez a férfi ikerlánggal összefüggésben ő egy teljesen más szemléletet vagy nézőpontot tudjon megvalósítani, egy sokkal nagyobb bizalmat. Ugyanis ez egy ilyen ikerláng kapcsolódásnak az a lényege, hogy itt egy teljesen más viselkedési formára van szükség, mint amit eddig a kapcsolataiban mindenki megélt. Teljesen más, itt minden más, és mivel mindannyian különbözőek vagyunk, ezért nem lehet elmondani, hogy most bekezdésszerűen, hogy akkor ezt meg ezt változtasd meg. Alapvetően a gondolkodásodat is azt kell megváltoztatni, hogy kideríteni mindent, hogy miért reagálsz így. Amilyen kérdéseket eddig már elmondtam, ezeket kell mondani újra és újra, és akkor ezekre megjön a válasz belőled, és akkor az lesz az autentikus, az lesz a tökéletes. Megnézzük akkor, hogy hogyan alakul ezeknek az ikerláng párnak a kapcsolata a következő 1-2 hetes időszakban, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatokról, hogyan alakul az ő kapcsolatok a következő 1-2 hétben, ez a kérdését, hogyan alakul ennek az ikerláng párnak a kapcsolata a következő 1-2 hétben. Lehetséges, hogy itt néhány esetben a régi érzelmek előtérbe kerülnek, túlsúlyba kerülnek, inkább így mondom, méghozzá olyan módon, hogy ez a találkozásokat is zaklatottá teszi, vagy pontosan meg is akadályozza, mert mondjuk nem kettejük között kerülnek elő a régi érzések, hanem a külön kapcsolódásaikban. Megnézzük azt, hogy mi ez a bosszúság. Például egyéb kapcsolódások tekintetében itt az anyagiakról lehet a vita, hogyha valakinél egy kapcsolat lezárása van éppen a levegőben, akkor ott, hogy hogyan osztozzanak meg az anyagiakon, mi lesz az esetleges gyermekekkel, vagy hogyan lesz a megújulás kettejük között, vagy hát a folytatás mindenkinek külön-külön.
Úgyhogy itt a következő 1-2 hétben ez bizony nagy hangsúlyt kap sok mindenkinél. Ha nincsen ilyen kapcsolat, amit le kell zárni aktuálisan, akkor egy korábban már lezártnak tűnő kapcsolatnak a hozadékát kell most még magában mindenkinek átrágni, újra értelmezni, és megnézni, hogy ott mi nincs lezárva, miért, akár anyagilag, akár lelki ürességet okoz, mi az, ami akár lelki ürességet okoz abból a kapcsolatból még. Az ajándékra kérnék szépen. Itt megint megjelenik az, hogy a múltban voltak érzések, amelyek rossz irányba, nem olyan irányba alakultak, ahogyan szerették volna egyik vagy másiknál, vagy mindkettejüknél, és ennek is az újrarezgéseit megjelenik a következő 1-2 hétben, de teljesen egyértelmű, hiszen most az érzelmes újhold időszakát éljük, és ez pont erről szól, hogy érzelmileg muszáj a tudattalanunkba merülni. A hold ugye a tudattalant jelenti, azt, ami el van rejtve bennünk, azt kell a felszínre hozni, és most egy következő 1 hónap, fél éves időszakban ennek az égi támogatását érezhetjük, ha nyitottak vagyunk rá. Ha elzárkózunk előre, akkor az csak ilyen különböző testi dolgokban tapasztalhatjuk meg, hogy nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy tervezzük, hogy rosszul érezzük magunkat, idegesek leszünk, frusztráltak leszünk, fáj a fejünk, szédülünk. Na, ezek mind ilyenekből vannak, hogy nem akarunk foglalkozni vele. Márpedig megspórolunk egy csomó szenvedést, hogyha belekezdünk ebbe. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek ezt a videót. Erről az ikerláng kapcsolódásról most ennyit, és én minden egyes ilyen videóban azt próbálom elmondani, hogy hogyan tudtok ti az ikerláng kapcsolatotokban minél előbbre jutni, ugyanis nem azt mondom, hogy kizárt dolog, hogy ti együtt legyetek, de azt mondom, hogy nem ez az elsődleges cél, és ahhoz, hogy együtt lehessetek, ahhoz ilyen belső munkának ne kell történnie, hogy kinél mennyi, azt nem én mérem, hanem van a föntieknek egyfajta mérőjük, és mindenkinek el van tervezve az, hogy meddig, mi az a szint, amikor megengedett, hogy akkor ők azt mondják, hogy jó, akkor lehettek együtt. Ez teljesen különböző, egy nagyon-nagyon szép és nagyon sok változatot látok. És ezért mindenki döntse el, hogy mit akar csinálni. Köszönöm, hogy itt vagytok, és ez már egy jó döntés, hogy itt vagytok és megnézitek a videókat, az interakciókat is köszönöm a lájkot, feliratkozást, és mint mondtam, az elérhetőségemet megtaláljátok a leírásban is, és akkor ott tudtok jelentkezni, hogy beszéljünk, és amíg nem beszélünk, vagy nem találkozunk, itt ott, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!